Rántott a négy. Ez most már nem is trilógia, hanem kvadrológia hette. Hát ugye tudjátok, ahogy ezt az eddigi részekből láttátok, sejthettétek, hogy mindig akkor jövök ilyen videókkal, amikor, hát mondjuk úgy, hogy baj van. Már persze nem az én életemben, bár felém is kicsit felgyorsultak, illetve változnak a dolgok, de igyekszem ezeket abszorválni, ahogy eddig is. Hanem úgy általában, ha valami nyomja a fejemet, vagy feszít belülről valami, olyankor tökre szeretek egy kicsit főzőcskézni, és így elmélkedni közben. Én egy ilyen furcsa férfi vagyok, hogy ugye a sztereotípiában mondani szokják, a férfi a sört szereti az asztalra, és akkor elégedett, ha tele van a hasa, hiszen ott van az üzemanyag tartálya, ami alatt a kígyó lapul, kicsi, de legalább olyan szaga van, mint a nagynak, aztán megnézi a meccset, elveri az asszonyt, szexbaszás, hiszen ettől férfi a férfi, utána meg kusba van. Na hát ezzel szemben vagyok én, aki hát sokkal felsőbbrendűbb és külön vagyok ettől, tehát nekem valahogy az étvággyal együtt jönnek a gondolatok, nem tudom miért van ez. Szerintem ez ilyen sulis menzáról visszamaradt szokás, hogy ugye megy a témázgatás az asztalnál a suli nagymenői között, gondolják ezt magukról ők, illetve a csicskáik, hogy a Tibike ma is milyen büdös volt, úgy bebasztuk a bokorba, csak úgy remegett a korpás fejével, bahahaha! És közben fut össze a turha a pofájukba az oly finom és ízletes, liszttel behabart, paprikás, hűtőláda mögül 3 darab fagyasztott zöldséggel megijesztett, tészta és hús nélküli térfogatlevestől, mert hogy nem finom, csak sok, nyilván pont ezért soha nem is kértem ki, a fejükre tudtam volna borítani, esküszöm, vagy amikor fű a vasárnapi húsleves, aztán a nagycsaládi asztalnál éppen a politikáról vagy a szarról van szó, természetesen ebéd előtt, vagy esetleg arról, hogy a családban ki a legnagyobb lúzer és mit baszott el az életében, de nyilván véletlenül se arról, hogy esetleg biztassuk a másikat, vagy hogy min kellene változtatnia. Hát biztos sok családban van ez, magyar néplélek. És közben a dongalábú nagyi felnyögi a rekaméból, hogy nyissátok már ki ablakot, mert benn fog maradni a kajaszag. Szóval nekem is lehet hasonló dolgokból rögződött be ez, nem pont ilyenekből persze, de biztos hasonlókból. Tehát mindenkinek máshogy van ez, ahogy ugye tesz-vesz otthon a ember, általában nem csak a keze jár közben, hanem a agyakereke is. Megnéztem ezt a kretének versus Ravencrox kombót, amiben parodizálni próbálnak arról, hogy ne hallgassál Majkát meg GVM-et a fülesedben, mikor átmegy a vasúti sineken, mert József Attila lesz belőled. Kurva eredeti ötlet, mintha már a Majmok bolygója ezt nem reppelte volna meg 17 évvel ezelőtt, az essen meg a süti, mert hogy sok a gázolás a vasúti sineknél, és erre akarták felhívni a figyelmet, ez csak paródia, ami hát nem sikerült valami ízlésesen. Sokkal inkább lett egyfajta kegyeletgyalázás az egészből, ott a mécsesekkel is ottan pózoltak egy kiskorú lánynak a halálából, csinálták ezt az egészet, vagyis hát több embernek a halálából. Bár igazából a Kretinsztől ez egy cseppen sem meglepő, tehát a Bartost is már vagy 100 féleképp megalázták, de hát azért ez, hát kicsit túllőtt azon a vörös vonalon, nem? Hát gyakorlatilag a fél magyar YouTube ezen van most kihalva. Herkules Komám is csinált reakciót, de például a benszülött Bálna, akivel egykoron a Bandival a cringebaitet együtt csinálták és barátok voltak, még ő is oda kommentelt. Meg nem tudom, ki volt még ott, azt hiszem a Duplán is Druszám, a Szabó Viktor, az XP, Trash csoportban a Fekete Miki is elzárkózott az egésztől.
Gugu is erről live-ozott kb. Egész nap, tegnap. Maninsz is csinált reakciót, miután persze megünnepeltük, hogy a Hőipi törölte magát. Drága Szitexnek is muszáj volt megszólalnia, aludni nem bírtam volna nélküle. Végre bosszút állhatott egy olyan emberen, aki annó kritizálta őt. De állítom, ha ez nem lenne most, akkor még egy évig nem gyárt új tartalmat. Mindegy az. Tehát kb. Mindenki kiakadt. De hogy én őszinte legyek, én ettől már jóval régebb óta lepettem a Bandiról. Tehát nem ez a konkrét videoklip a fő apropója annak, amit most mondok, hanem már a nagyon sokadik. Tehát én már szerintem egy jó fél éve leiratkoztam róla. Amióta csak ezeket a kajásszarokat tolja, és semmi értelmesről nem beszél bennük, helyette a Bálnára meg egykori kollégáira célozgat két csámcsogás között. Persze néha ránézek azért, hogy mizu, de hát minden alkalommal csalódnom kell, és mindig ugyanaz vár. Ez a erőltetett, csak azért sem vélemény videózok, mert az bárki meg tudja csinálni, hanem inkább főzöcskézek, és nagyon vicces vagyok én itten mostane, meg hát nem is fürödtem be a csokkeres vitán, ezt csak belemagyarázzátok, mert ők az új szent tehenek. Őszintén, ez nekem már nem a Bandi. Tehát egy csomó olyan dologba belecsúszott, amit 1 vagy 2 éve még szerintem a legharsányabban kritizált, meg hogy szerinte hányan mennyire nem bírják a kritikát, ehhez képest hát pont a csokkeres vita utóélete volt a tanú rá, hogy ő maga az, aki csak igazán nem bírja. Pedig én aztán tényleg olyan vitákba is kiálltam mellette, amikben más már rég nem. Például amikor volt a Maninos beef, annyira leírtam volna neki akkor is, hogy 30x éves családapa létedre, ne legyél már olyan, mint egy kibaszott óvodás. De végül nem tettem, bazd meg, mert hogy én a hülye fejemmel vagyok ennyire lojális, hogy nem szarok bele az ember szájába, ha valaki nekem kinyitja azt. Max akkor, hogyha már tényleg betellik a pohár, ahogy most. Hát az egyenességről ne is beszéljünk, tehát miután Bandi látta, hogy szarrá fikázza mindenki ezt a kretén kollabot, maximálisan jogosan, érdekes módon csak akkor jutott eszébe kifarolni az egészből, és bocsánatot kérnie, hogy ne haragudjatok, túl nagy rizikót vállaltam, ez menthetetlen. Érdekes, amíg összerakták a dalt, meg egyáltalán 2 ilyen tahóval közreműködés vállalt, addig nem volt az. Tragédiákban, meg öngyilkosságban elhunyt, vagy ahogy ők mondják, megdöglött emberekről szóló hírekre, hardstyle zenére csúlyogatni, baszki. Azt akkor még ő vókoskodott néhány hónapja, hogy aki azt meri mondani európaiként a kínaiakra, hogy egyformák, az rasszista. Hagyjuk már. De gyakorlatilag mondhatjuk azt, hogy Bandiék nyomtak egy filmkiller Zolit. Aki esetleg emlékszik az Üdvözlendő Hír sorozatra, hogy kidöglött meg éppen, és hogy ez milyen jó hír. Nyilván nagyon kicsit az ördög ügyvédje leszek, én amúgy egy pillanatig nem gondolom azt, hogy Bandi bárkinek a halálának örülne, vagy meg akarná azt gyalázni, tehát ezt azért ne ragasszuk rá, de ízléstelenségben kb. Ugyanott vannak a polcon szerintem. Most már legalábbis biztos. Tudjátok, hogy mi nekem az érzésem Bandival kapcsolatban? Picit úgy érzem, és ez elképesztően szomorú, mint hogyha Bandi ugyanúgy törölte volna ki magát az életünkben, mint mondjuk a Fanmade Maker. Annyi különbséggel, hogy Bandi csatornája ugyan megvan még, de az a Bandi, aki szint ugyanúgy konkrétan az életünk része volt nagyon sokáig, és iránytű volt valahányunk gondolatvilágában, az így fogja és megsemmisíti magát. És ez a gyalázkodó produkció már tényleg csak a hab volt a tortára. Ez az eredménye annak, amikor nagyon erőlködve próbál valaki elszakadni attól, amit képviselt. Szerintem ez a mélyrepülés, amiben ő van, legalábbis én szerintem pontosan ebből ered. Tehát amikor csak görcsöl erőlködik valaki, akkor szerintem lehet, hogy nem kellene ezt már túlságosan forszírozni, nem? Videóinfo kötőjel 1, alias Elek Zoli bácsi a stoplis büféből, vagy honnan az Isten faszából, az is kopra ugyanezt csinálja. Persze nem azt mondom, hogy hagyja abba örökre a videózást, de amíg nincs egy épkézláb őszinte ötlete, meg ilyen szintekre süllyed és
így ki van égve, ami látszik is, addig lehet értelmesebb lenne tényleg egy kicsit visszavonulni. Főleg, hogyha ekkorát zuhan az ember. Színvonalban még hagyján, de hogy morálisan is, ez valami elképesztő. És nem gondolom, hogy ezt egyedül én reagálom túl, vagy én magyarázom bele Bandiba ezt a mélyrepülést. Tehát meg kell nézni, hányan iratkoztak le róla, meg hogy miket írogatnak neki most. Nyilván nem a Tejfog kommandóra gondolok, hanem 1000 éves nézőkre, csatornatagokra, ilyenekre, ilyen emberekre pontosabban, hogy amikor már ilyen die hard fanok ábrándulnak ki valakiből, akkor bizony már tényleg tudni lehet, hogy nagy a baj. Sőt, ha már itt tartunk, gyerekik, mi lehet a Fan-Made Makerrel? Ette. Mert azért mondhatom, mint egykori Modi nála is, szint ugyanúgy jó kapcsolatban voltam vele én is, talán mondhatom ezt, és semmit nem tudni róla azóta sem, hogy törölte magát a faszba mindenhonnan. Mi van vele szerintetek? Tud róla bárki bármit? Írjátok már meg, de nekem ne ilyen fiszem-faszom pletykákat, meg kitaláltok valami hülyeséget, hanem tényleg viccen kívül. Aki tud róla valamit, bármit, az írja már meg nekem privátban, létszi. Olvastam a Redditen, hogy állítólag csinált valami írtó nagy hülyeséget a magánéletbe, ami miatt el kellett tűnnie, de hogy mi lehet ez, a fasz se tudja. Persze nyilván, amit a Redditen írnak, azt mindig érdemes köbgyök alá vonni, utána elosztani 3-mal, aztán az imaginárius számrendszerben átengedni egy határozott integrálon, meg a faszom se tudja, és talán akkor megkapod belőle az igazságot, de ezt elméletileg a Google egyik nézője írta, aki meg vele van nagyon szoros kapcsolatban, szóval biztosan lehet benne valami, de ettől tovább én se jutottam, pedig nyomoztam már egen földön, hogy merre lehető, és semmi. Vagy úgy egyáltalán Budapesten látta mostanában valamely őtök. Próbáltatok vele esetleg beszélni, megkérdezni, hogy mi van vele, hogy van, itt él még egyáltalán az országba? Mert állítólag az se biztos. Mert tök mindegy, mert az meg nem indokolná, hogy nem videózik többet, vagy hogy letörli a csatornáját. Tehát ha nem akarja csinálni, akkor ne csinálja, és kész. De ez, hogy teljesen önző módon a földdel egyenlővé teszi a csatornáját, az összes emlékét, azt én nem is tudom, hogy mit tudnák előképpen indokolni. Ahhoz szerintem valami Nosikának, vagy Nabunak, vagy Iron Channelnek kellene lenni. De hát azért remélem, hogy nem ilyesmi a helyzet. Na mindegy. Ha majd felmegyek, megpróbálok utána nyomozni, jó lenne őt újra látni, mint annó a bundi kenyerezőbe. Az is kurva jó cucc volt amúgy. Bár nem tudom, hogy tényleg mi lehet a háttérbe, és ennek tükrébe mennyire bánnám ezt meg. De hogy az igazságot, na, azt azért valamelyest megkönnyebbülés lenne megtudni, mégiscsak. Amondó Márton, hol vagy? Amondó csoport, de kurva jó közösség volt az is, amíg ment. Annyi rohadt jó topikot felvetettünk ott, rengeteg kurva sok értelmes és értékes emberrel. Aztán felhígult a csoport a sok gyökér miatt, ami miatt meg aztán kihalt teljesen, de hogy amíg ment, addig tényleg marha jó volt. Surreality csoporton nem is beszélve, olyan mémek voltak ott, hogy beszartam. Geci jó volt. Bobek is eltűnt, mint egy pelenka a holdon. Igazából aki számít egy kicsit is, az előbb-utóbb mind eltűnik, bassz meg. Ha akármilyen formában is, de eltűnik. Mi a faszomért van ez? Mondjátok már meg nekem. Hát az egyetlen brigád, akik tényleg számítanak, és egyre feljebb kerültek, és kerülnek, és még mindig itt vannak, már a 6 lépés óta legalább 10 éve, és nem adták el a gerincüket, az egyedül a Fókusz stúdió. A Fókusz csoporttal meg a jól van ez így el. Présembernek a pénzéből nyilvánvaló, ahogy azt a Ádám 90 éves nagymamáját zaklató, prostis rácokos, vízfejű nyomorult kiderítette, na mindegy, de hogy rajtuk kívül az összes ilyen old school arc, latin papucs, flex, meg ezek, tehát akiknek nem csak káposztalé volt a fejükben, ők idővel mindegytől egyig eltűnnek. Segítsetek nekem megérteni, hogy miért van ez. Teljesen tanácstalan vagyok.
Na, lapzárta után jött az info. Én azt a részt már nem láttam Gugu-nak a live-jából, úgy szóltak nekem, hogy ez alatt a kretén videóklip alatt volt egy Nagymárton nevezetű profil, aki beírt egy ilyen elég hosszú terjedelmes levelet, állítása szerint kiegészítve, hogy ezt állítólag a Marci írta, meg hogy mennyire igaza van neki ebben. Tehát én most mire ezt itt leellenőriztem a géptől, és mire oda mentem megnézni, hogy mit írt, meg még akartam is neki azt hiszem reagálni alá valamit. Hát addigra nem csak, hogy az egész komment tűnt el, hanem maga a profil is, amiről írták, úgyhogy én nem vagyok hajlandó ennek a tükrében hitelt adni annak, hogy ezt tényleg a Marci írta-e. Majd akkor hiszem, hogyha látom. Tehát, hogyha ő ezt a saját szájában, videóban, véletlenül se egy call-out ez, tehát, hogyha majd ezt ő a saját szájában, videóban mondja, akkor majd esetleg elhiszem, hogy ez tényleg a Marcinak a utóüzenete Bandinak. De kommentet én is bárkinek tudok a nevében írni. Tehát ezt remélem, akinek nagyobb az IQ-ja, mint a lábmérete, annak magyarázni se kell. Én nem vagyok hajlandó egy pillanatig se elhinni, hogy ezt a Marci írta tényleg. Pedig a Gogu is állítólag hitelt adott ennek a sztorinak. Hát furcsa dolgokról volt ott szó, hogy igazából a Marci, hogy itten a maga részéről elmondta, mindegy, majd be fogom ide szerintem vágni, majd akkor megállítjátok, elolvassátok. Szóval, hogy itt a Marci próbálta megvédeni magát, tehát ez is olyan furcsa nekem, hogy pont most jutott utólag eszébe, hogy a Citex kapcsán is mondtam, hogy végre bosszút bír állni a Bandin, ezért most megcsinálta erről a reakció videót, mert egyébként már hónapokkal ezelőtt nem jelentkezett semmiféle tartalommal. Nem tudom, ez nekem olyan furcsa, na mindegy. Lehet, hogy van igazság azokban, amiket írt, meg amiket a Citex is elmondott, de érdekes módon eddig bármilyen problémájuk volt, érdekes módon egyikőjük se jött elő. Most ezzel nem a Bandi mellett szeretnék ügyvédeskedni, csak na, értitek, mit mondok. Meg mondom, ez egy szaros komment, ami profilla együtt eltűnt, úgyhogy én ennek nem tudok különösebben hitelt adni. Igaz, cica? Egyet értesz? Esetleg tévednél, és kettőt értesz, az se probléma. Na, úgyhogy még itt ennyit szerettem volna utólag elmondani, mert a főzőcskét, meg a izét, meg mindent már fővettem, mondom, én nem fogok itt utószinkronozni, meg szerkezgetni, meg minden. Na mindegy. Csak ennyit akartam még a végére. A reggel van, még kicsit összeszedetlen vagyok, bocsánat ezért. Most éppen a szomszéddal gengelünk itt egyet egyébként. Gaztica. Azt hiszi, hogy a gazdája vagyok, pedig egyébként csak ide szokott hozzánk, na mindegy. Kurva aranyos amúgy. Titya. Ez mi volt? Titya. Mi van már? Kislány. Kislány. Igen. Titya. Na, köszönj el nézőktől. Úgy, köszönjél. Nagyon hallgatni, amikor egy ide jön a füled mellé, és ilyen, mint a mély nyomó, így. Kurva jó. Legjobb érzés a világon, amikor egy cica dorombol az ember fülébe. Igaz? Pitike. Na, köszönjünk el nézőktől, jó? Sziasztok! Távoztok!